Sziasztok, én Simi vagyok, és ez nem más, mint a Magyarások Szerve következő része, egyedül ismét, azonban egy ismeretlen helyen, de nem túl távol a régitől. Arra gondoltam, hogy túl sokan préselődtünk már arra a kis helyre össze, így én egy kicsit elvonulok, és egy picit más helyre fogok építeni, és egy vasúttal fogom majd összekötni későbbiekben a régi és a mostani otthonomat a többiekkel. Egy olyan házra gondoltam, ami régóta benne van a Minecraftosok, meg eleve mindenkinek a gondolatában. Egy fejjel lefele kinéző ház, aminek a teteje ugye alul van, egy V-alakú tető, és rajta van a doboz. Most én egy ilyen házat szeretnék építeni, csak hogy egy kicsit eltérjek a szokásos kockaházaktól, mint amit most építettem arrafele. Nincs túl messze, Lubi házam van a legközelebb arra, aztán egy kicsit tovább arra ott lesz a miénk, valahol ott. Gőzöm sincs igazából. Nem vagyunk túl messze a többiektől, vagyis egymástól, kivéve Marci, őt nem tudom merre van, de talán még demóék is erre vannak valahol. Na szóval, pár cucc eleven áram maradt, a többiért pedig majd vissza fogok menni. Azonban most így az ígért Hunger Games helyett kapjátok most ezt, mivel elkezdtem Hunger Games szervereket keresni. Tudom, van a mesterem is, azonban nem akartam újra letölteni a klienst, mert nem akarom szemetelni, hanem a tárhelyem, meg ilyesmi. Maradna igazából ez a kliens, és erre akartam egy olyan szervert találni, amihez nem kell külön a klienst frissíteni, letölteni, vagy akármi. Szóval nem találtam, azonban elkezdtem nézni Matevicsnek a videóját, amiben magyarásokról volt szó, illetve hát a Magyarások szerver sorozatának első része volt, és ezt elkezdtem nézni, és akkor úgy kedvet kaptam, hogy csináljam még tovább, mert az előző felvett videó után ugye én elindultam Hunger Games-t keresni, aztán eddig jutottam, úgyhogy vissza is jöttem hamar, és így iklettel, megbabonázva így jött, hogy keressek egy kisebb hegyet, és akkor arra egy saját kis házat, úgy, hogyha már Ávi is csinált magának saját házat, akkor én sem fogom magam vissza. Úgyhogy most neki is látok, és ezt lebontom itt, ezt a sok fát, aztán majd valahova kinevezünk egy ilyen erdőt, ahova majd járok fát vágni, illetve el fogom hozni az utcokat. Nem tudom, majd csinál, nem jár olyan sokat fel, hogy neki hiányozzak, szupiék ott el vannak magukba ketten. Egyik oldalt, másik oldalt a házat ott hagyom, aztán majd használják, amire akarják. Ábinak meg jó van ott fönt ez a kis ház. Tudom mindig, vagyis tudom, hogy úgy indultunk, hogy magyarások. Nem magyarások, aranyások együtt. Igazából már én sem tudom, hogy melyik szó jelenti a csatornát és melyik a szervert, de nem okoz nagy gondot, mert úgyis kijavítom magam egy idő után. Na, én sietek, és aztán jövök vissza, ahol már lepakoltam a cuccokat, és elkezdem a házat, illetve lebontottam ezt a sok fát, mindjárt itt vagyok. A fák ki vannak írtva, és én is itt vagyok egy ládányi cucca, meg egy ágyal. Akkor most nézzük is, hogy hogyan kéne ennek kinéznie. Egy picit úgy akarom, hogy kilógjon. Először fából bejelölöm, hogy milyen ívben legyen az egész. De jövök, és akkor mondjuk egy ilyen ívnek kéne meglennie. Azt várjunk, 1, 2, 3, 4, 5. 5. Nem. Ettől még csak a közepén félbeszakadt a csengő miatt, na de ideje folytatni. Demo éppen forgat. Jó, akkor ez 4, 5, 6, 6 széles, és akkor még egy ilyen 6 széles, ez 12 széles ház lenne. Nem, mert még felfelé folytatom, szóval akkor ennyi egyelőre elég, akkor visszafele is ennyit. Most még nem látjátok át, de én igen. Akkor még folytatom felfele tovább, meg a másik oldalon is. Csak itt már
Kaszi fontosabb. Bár valaki átlátja, majd hogyha mondjuk nem innen, hanem a másik oldalról magasról nézzük, akkor lehet látni a V alakot. Így lesz a háznak a teteje. Aha. Jó, akkor ezt kell majd oda folytatni. Ó, ott van egy ilyen természetes lépcső, azt úgy megcsinálom, mint hogyha ilyen... minek hívják? Az csiga lépcső lenne. De először még csak ásóval, aztán majd lépcsővel is, csak az őt onnan könnyebben el fog találni. Ahogy megjósolt hám. Vagy. Szén. Majd keresünk erre egy bányát, vagy csinálunk egyet. Ez jó, mert amúgy van itt tó, de nem olyan szörnyű tó, hogy el lehetne benne süllyedni, hanem olyan kis feelinges kis tavacska. És olyan tök jó. Bár ez pont úgy meg van csinálva, hogy fel lehessen jönni, úgyhogy én nem is nagyon variálok vele. Talán még majd alakítani lehet rajta, magasítani, hogy simán fel lehessen jönni. Na akkor nézzük, hogy is alakul ez. Akkor egyelőre csak odáig csinálom meg mindegyiknek a bemenetelét, amik kilátszanak. Ugye ez itt végig lesz. Bár a többi is végig lesz, és ki lesz itt ásva a V alak, és itt is lesz szoba, sőt, igazából úgy terveztem, hogy innen alulról lehet majd bemenni. De majd még ahhoz kell egy nagyobb tető. Szóval innen ebből a... oda akarok építeni egy ilyen domb-szerű, torony-szerű, nem tudom mi lesz majd belőle, szóval egy olyasmit. És akkor onnan egy ilyen lengőhiddal. Van olyan. Átlibbenni ide, és akkor itt lesz a bejárat. Így erre be lehet menni, és akkor ebben a V-ben lesz egy lépcső fölfele. Ez pedig nem tudom még milyen magas lesz, arányosan fogom megcsinálni. És szépen fog kinézni, úgy mint egy sima ház, amiben hogyha normálisan építem meg, semmi különlegesség nem lesz, viszont ez így fog jól kinézni. Úgyhogy én ezt majd meg is fogom csinálni, nem feltétlen fogjátok ezt mind végignézni, mert számomra is izgalmas egy ilyen mozzanat végig videózása, vagy micsoda. Igen, ezek pont odáig lesznek kihúzva, ameddig a legszélső van, hogy azért mégsem nézzen olyan hülyén ki, hogy milyen tetőmáz, ami össze-vissza vannak benne a tartógerendek. És majd lefelé álló lépcsőkkel lesz ez megoldva, hogy tetősebben nézzen ki. Nem hiszem, hogy annyi téglát összeszedek, bár lehet, hogy az kéne, de csak arra a pár helyre, ahol kilátszik a hegyből a ház teteje, szóval ami most itt fa, annak az aljára rakni cserépként téglás lépcsőt, de az rengeteg tégla, úgyhogy nem tudom majd, hogy lesz ez megoldva. Mert az oké, hogy már kisütött clay blokkokat lehet találni, de azt is 1.7-be, és abból nem lehet téglát csinálni amúgy se, szóval sok értelme nincsen. Na most már így látjátok, hogy akarom ezt a fejjel lefeletetős dolgot. És már itt ezt ki lesz majd ás, az olyan, mint hogyha most itt belefolyt volna a sára a kádomba, és akkor azt innen kimossuk. És akkor bentről lehet majd látni az íveket, és akkor úgy lesz majd ilyen polcszerűen mondjuk csesztes dolog, vagy valami. Ami meg a belső teret illeti, itt szeretnék majd, nem tudom, egész fából ide erre a blokk sávra húzni egy oldalt, hogy még utána ki lehessen lógni egy, vagy legyen egy blokk, ami kifele lóg. Nem tudom, hogy megint értelmesen magyarázok el, azonban próbálkozok, de ha nem sikerül, hát nem sikerül. Majd talán még ebbe, de valószínű, hogy a következő videóban majd megnézzük, hogy állnak a többiek, elmegyünk mindenkihez, és akkor majd bemutatok mindenkit mindenkinek. Hát rengetegen vagyunk még, akik talán még engem se ismernek, vagy az már előfordulhat, hogy ismernek, azonban
volt már példa, hogy Lukit nem ismerték meg, akkor Cupiról se tudnak sokat, úgyhogy majd őket is ismertetem, és nektek is megmutatok mindenkit, hogy ki kicsoda, milyen Minecraft névvel, az a Bolfot Demo, Marci Marci, én pedig én vagyok. Szerintem már felismertek, szóval nem aggódok, hogy nem. Jól fog ez kinézni, gyerekek, csak meg kell csinálni. És hogyha tényleg sok energiát fektetek be, talán még nagyobb sikere lesz, mint az Undergroundnak, de nem szeretném, szóval direkt azért sem fogok nagyobbat, mint annak. De annak is kéne már egy definíció, hogy tudjam követni, hogy mit is kéne benne csinálnom, mert igazából már elvesztettem a fonalat, hogy miért is van ez a sorozat. Ez régen elvileg talán azért csináltam, hogy minden részben bemutassak egy új szerkezetet. Az elején még úgy is volt, hogy folyamatosan jöttek ki nálam az új frissítések, mint hogy a friss szerkezetek. Azonban ez egyre jobban elavult, és hát mint látjátok, nem is nagyon foglalkoztam azóta azzal, hogy új dolgot építsek. Annyira nincs időm. Ez a nyár is olyan volt, hogy dolgoztam, nyaraltam, dolgoztam, az asszonnyal voltam, bár ezek minden problémák, mert a dolgozás eszméletlen jó volt. Na, mi van itt? Jó, elvileg egy fűblokk maradt még ott, de tök mindegy, majd helyre jön egy szervermentéskor. Szóval élveztem a nyarat, viszont időm nem volt arra, hogy én foglalkozzak bármilyen kreatív dologgal is. Bár ez nem teljesen igaz, mert foglalkoztam, csak nem pont Minecraftban, hanem Steampunk oldalt üzemeltünk be. Barátnőmben már mindketten egyszerre lettünk oda a stílusért, és akkor tököm hagyná ki az, hogy együtt csináljunk valamit, és még élvezzük is, bár van pár olyan dolog. És a ház az úgy alakul, hogy itt most nem akartam leesni. Innen nézve egész jó, de azok a cserepek most már azt is megkívántam, úgyhogy elkerülhetetlen, hogy ne építsen meg, annyi klét össze tudunk szedni bőven, hogy meglegyen. Nos, ezt egyelőre akkor félbe hagyom. Nem hagyom félbe, csak a videót hagyom félbe, mert nem hiszem, hogy ez annyira érdekes lenne, hanem benyomom a gyorsított felvételt, amiben Underground, de nem, ami az előző részben volt. Szó, hogy az F10-zel én be tudok izzítani egy ilyen gyorsított videót, úgyhogy most nézzétek meg úgy, talán nem tudom, hogy kommenteljek alá. Nem tudom, hogy kommenteljek így alá. De nem baj, mesélek még nektek közben pár dolgot, csak még azt akkor egy másik programmal. És akkor meglátjuk, hogy hogy alakul, amúgyis mindjárt megyek el, mert 4 óra és a túra akkor végez, barátnőm, úgyhogy addigra oda kell érnem, az olyan 20 perces út, úgyhogy majd még egy fél óra addig úgyis befejezem, bár nem, mert gyorsítottban akkor kevesebbet kell.
Na hát, gyorsított résznek vége, itt tartok. Annyi megtörtént, hogy kész félig a ház, félig meddig. Kívülről jobban látni, illetve csináltam neki ablakokat, amik természetesen ugyanúgy fejjel lefele vannak, hogyha kívülről nézzük. És tettem ide az asszony javaslatára üveget, hogy így, hát ha jobban néz ki. Valamint még tettem ide sárga klét, amit még nem tudtam befejezni, mert nem volt elegendő. A többit ki kellett égetni, hogy be tudjam fejezni a tetőt, ezt mindkét oldalról meg tudom mutatni. Tökéletesen be lett fejezve. Innen is, hogyha meg tudjátok így nézni, látjátok, be van fejezve. Lentről még megmutatom. Innen így néz ki. Az pedig ott egy erkély, ami ugyanúgy fejjel lefele van, amit mondtam, hogy úgy csináltam meg. Na, üzzük fel ide. És akkor látjátok, hogy ott van a korlát, és akkor arról felül itt van a napfénytető. Csak ez pont fordítva, és így ugyanúgy ki lehet oda menni, ki lehet látni, és így meg úgy. Na, a következő, amit csinálni fogok, hogy még csinálok oda egy emeletet. Nem emelet, hanem egy ilyen kis részt még, és utána az lesz a talpa, annyival kész lesz a ház. Oda pedig megcsináltam az átjárót, tehát itt meg még előző részben, vagy ja nem előző részben, még ebben a részben megcsináltam lépcsőt. Egyelőre ennyit haladtam, aztán a következő részben megnézzük a többieket, hogy haladnak. Én Simi voltam, legyetek jók, sziasztok!